Kedves nézőink és hallgatóink, a Extrém Vándor Podcast második adását halljátok, ami egyből egy nagyon rendhagyó epizód, hisz adhatnám címnek azt is, hogy akasztják a podcastert, hisz velem szemben Rácz Miklós, ennek a podcast csatornának az atya, vele szembe pedig egy barátja, Szeberényi Gábor vagyok. Hogy kerültem ide? Annyit kell tudni, hogy Miklóssal elég sokat túrázunk együtt, de most egy olyan túráról lesz szó a mai adásban, amit nélkülem tett meg. Persze én nem mentem vele, ezt is hozzá kell tenni, de mióta beszámolt először nekem erről a túráról, azóta a bakkancslistán nálam is fönt van. Ez most nem egy vízitúra, hanem egy szárazföldi túra, mégpedig a magas hegyekbe. Ez a Tour de Mont Blanc, amiről én annyit tudok, hogy 3 országon keresztül megy át, és a szintkülönbsége körülbelül akkora, mint az Everest, tehát nem a legkönnyebb túrák közé tartozik. És hát a hossza viszont úgy néz ki, hogy nagyjából akár egy ilyen családdal is teljesíthető, de biztos lehet benne extrém kihívásokat is találni, erről fogunk ma beszélgetni. Először is azt szeretném kérdezni tőled, Miklós, hogy mi volt az az inspiráció? Azt tudom, hogy te már próbálkoztál Mont Blanc-nal valamilyen szinten, majd erről is mesél létszeres, hogy ez mi volt, illetve tudom, hogy a vonzódásodat a magas hegyek iránt, de mégis mi vezetett az, hogy egyszer csak 2022. augusztusában megjelentél a Mont Blanc lábánál, és elkezded ezt a túrát? Hát, szervusz Gábor, örülök, hogy elfogadtad ezt a felkérésemet, és most te vagy a podcaster, én pedig a vendég. Hát kérdésedre válaszolva, 2017-ben valóban én meg akartam mászni a Mont Blanc, csak aztán nem sikerült. Hát különböző okok miatt. Viszont amikor tehát feleségemmel mentünk Chamonix felé, akkor át kellett mennünk a Forclaz hágon. Igen, ennek örülök, hogyha a francia és a svájci neveket te fogod használni, mert nekem beletörne a bicskám, azt hiszem. Hát az igazság, hogy nekem is, tehát sajnos franciául nem tudok, úgyhogy majd elnézést kérek azoktól, akik tudnak franciául, mert én csak ilyen fonetikusan tudom kiejteni, ahogy le van írva. Hát annyit megtettünk majdnem, hogy a adás alá majd linkelünk, illetve a neveket be tudjuk írni, gondolom. Tehát a Forclaz hágónál voltunk, és akkor megálltunk pihenni, és egyszer csak feltűnt egy tábla az egyik ösvény mentén, de tulajdonképpen hát ott volt ilyen étterem, stb. És a táblán egy ilyen nagy zöld kör, és benne egy túraútvonal, és hát elkezdtem olvasgatni a táblát, és hát látom, hogy Tour de Mont Blanc, tehát a Mont Blanc hegy tömb körül van egy túra, és ez nagyon felkeltette az érdeklődésemet, le is fényképeztem a táblát, hogy jó, oké, ez talán később ezzel majd foglalkozunk. Akkor neked is az volt, mint nekem, hogy előtte csak azt olvasta az ember, hogy ki mikor mászta meg a Mont Blancot, milyen körülmények körül, és erről nem hallottunk erre a túráról előtte. Tehát neked sem volt információ. Ja, nem hallottam, teljesen véletlen. Aztán el is indultunk a feleségemmel egy kicsit, hogy na akkor nézzük, hogy merre megy az út. De tényleg az csak egy ilyen 10 perc séta volt azon a turista úton, és hát oké, kipróbáltuk. Aztán mentünk tovább Chamonix felé, és aztán ugye akkor eltöltöttünk ott egy hetet talán. Csak aztán különböző okok miatt nem sikerült a Mont Blancnak a meghódítása. De ez is megér egy podcastot, de inkább ez igen, én most akkor föl is néztem rád, és nem is tudtam elképzelni, hogy van ez, hiszen volt nekem is szerencsém a Mont Blanc aljába járni, és ott a felvonóval Chamonixból föl is mentünk, az nem tudom, 3600-3400, de olyan magas hegyi betegségek ütöttek ki rajtam egyből, hogy mondom, ezt a 5000 környéki hegyet megmászni, ezért nem lehet egy egyszerű történet. Aha, hát igen. Bár sokan azt mondják, tehát ilyen hegymászó körökben azt mondják, hogy a Mont Blanc az egy könnyű hegy, könnyen mászható. Hát igaz, hogy évente körülbelül olyan 30-an meghalnak, de ezt leszámítva könnyű hegy. Szóval ezt azért idézőjelbe tenném. Tehát minden hegynek azért megvan
a maga veszélye, meg hát ennek az egész sportnak is megvan a veszélye. És hát utána, tehát évekig gondolkodtam ezen, hogy hát ez csak meg kéne, és aztán 2022-ben így télen, talán épp januárban, így megint elébem került ez a dolog, és mondtam, hogy oké, akkor az idén ezt meg kell csinálni, azt még úgy pontosan nem tudtam, hogy mikor, de arra gondoltam, hogy talán nyár vége lesz a megfelelő pillanat, mert akkor már kevesebben vannak, mert azért tudtam, hogy ez egy elég népszerű túraútvonal, tehát sokan lesznek, és hát én azért a tömeget annyira nem szeretem. Volt egyébként benne részem, így a túra során, egy vasárnapi napon, hát tényleg. Gondolom az azért is van, mert egy-egy szakaszát is meg lehet csinálni ennek a túrának, és akkor hétvégén akár egy-egy szakaszt teljesítenek emberek, nem? Igen. Tehát Chamonix környékén ugye felvonóval feljönnek a 2000 méter magasba, és akkor ott mennek a túraútvonalak, és akkor jön a család gyerekekkel, és hát mondhatnánk, hogy így könnyű. Hát igen, így könnyű, tényleg ott bóklásznak 1-2 órát, aztán megkajálnak fönt, gyönyörű kilátás, és utána lemennek felvonóval, aztán kocsival hazamennek, tehát így is lehet, és mondjuk a franciák, tehát ezt azért észrevettem, hogy ők igencsak szeretnek a természetben lenni, tényleg rengetegen vannak hétvégén a hegyekbe. Jó, tehát ott tartottunk, hogy akkor 2022-ben megszületett nagy döntés, hogy akkor valahogy el kéne indulni. Igen. Tudom, mert akkor hívtál engem, és én megmondtam, hogy inkább megyek a vízre. Igen. Hát én is félig meddig vízen voltam, mert Opatiában voltam, és hát ott nyaraltunk a feleségemmel, és akkor mondtam a feleségemnek, hogy valamint a hét közepén, hogy jó, akkor én hétvégén elindulok. És akkor hát valahogy egy ilyen túrára azért másképp szoktak készülni. Igen, de valahogy már én azért tudat alatt készültem erre, tehát amikor lementünk Opatiába, akkor már olyan cuccokat pakolgattam be, ami már ehhez a túrához kellhet. Hát sátram nem volt, hálózsákom volt, 1-2 dolgot azért meg kellett még vennem. Szombat reggel elindultam Opatiából, és hát ugye végig... Hát a legjobbkor meggondolom az autópályák, a nyaralóhelyeken telítettek, nem? Igen, hát szittam is magam. Hát gyakorlatilag ugye 1 óra alatt átértem Olaszországba, ugye Triestnél rá az autópályára. Hát katasztrofális. Szerintem ezek ilyen 3-4 sávos, legalábbis ott arrébb 200 kilométerre már ilyen 4 sávos autópályák vannak, de mind a 4 sáv telítve, totál telítve. Minden nagyváros előtt dugó van, úgyhogy szombaton nem szabad elindulni, legalábbis nyáron Olaszországba, mert hát ugye mindenki megy a tengerpartra, úgyhogy az tényleg egy elég katasztrofális volt. Nagyon sokáig is tartott az út, hát onnan Opatiából durván olyan 700 kilométer Chamonix, és hát ugye emiatt azért elég későn értem oda. Hát ugye a Mont Blanc alagúton kellett átmennem. Akkor egy újabb challenge. Hát egy újabb 2 órás, tehát Courmayeur-ben vannak táblák, ugye, meg mindenféle ilyen elektronikus kijelzők, hogy mennyit kell várnod még. Hát ki volt írva, hogy körülbelül 2 óra a várakozási idő. Az igen, majdnem, mint az ukrán határon. Igen, és hát igen, végig araszolgattam azt a 2 órát. Külön van sáv egyébként kamionoknak, a személyautóknak. Hát a kamionok, az fantasztikus, hogy ott milyen sor állt. Na mindegy, elértem oda 49 euró
egy út az alagútba. Nem olcsó. Nem, tényleg nem olcsó, de én úgy számoltam, hogy engem most nem érdekel, ugye ez a... Csak én már oda nem, igen. Van azok, az embernek semmi pénz nem számít. Bármennyit kifizetek, csak jussak már át. Egyébként az alagút, ha jól tudom, 11 kilométer hosszú, és tehát úgy engedik be. Volt egy marha nagy baleset bent, és tűz ütött ki az alagútba. Sok ember meghalt, egyébként az a francia oldalon állítottak egy emlékművet nekik, és tehát nagyon szigorú rendszabályok vannak, tehát csak úgy mész be az alagútba, hogy tehát sorompó enged be, és 250 méteres távolságot kell tartani, és a sebességed az 50 és 70 kilométer között. Se kevesebb, se több. Se több, így van, se kevesebb, se több. És akkor így szépen. Egyébként vannak a falon ilyen kék színű lámpák, és abból 2 kell mindig, hogy legyen a 2 kocsi között. Egyébként ez szerintem nagyon jó ötlet, és kell is. Lehet, hogy buta kérdés lesz, de a hallgatók szempontjából szerintem fontos. Ugye te az Isztria partjáról indultál, nyilván, ha én most neki vágnék, innen Magyarországról vágnék neki, hasonló, ugyanezt az útvonalat kéne követnem Olaszországba, vagy azért javasolnál inkább mást? Hát én inkább egy másik, inkább Ausztria, Svájcot javasolnám, talán közelebb is van, mert most ezt azért erre nem merek megesküdni, viszont az autópályadíjak mindenképpen olcsóbbak lesznek. Meg akkor talán kevesebb idegeskedéssel járna. Hát hogyne. Szóval az olasz autópályák iszonyú drágák. Tehát nekem oda-vissza 120 000 forintomba került csak az autópálya, meg hát persze ebben benne volt az alagútnak a díja is. Franciaországban nem kellett, mert ugye az alagút után már rögtön ott van 20 kilométerre Chamonix, és hát igen, átértem az alagúton, megérkeztem Chamonix mellé, de nem kellett bemennem, mert én Le Zousba mentem, amit úgy írnak, hogy Les Hauts-Hes. Az első nyelvváros. Igen. Megkérdeztem Sanyi rokonomat, aki Franciaországban él, hogy Sanyi, hogy ezt hogy kell kimondani, és akkor mondta Le Zous. Hát mondom, tökéletesen, egyértelmű. Hát mindegy, hát franciák ilyenek. És aztán Le Zousba megtaláltam a kempinget, a kemping Bellevue, ott szálltam meg, igen, amikor megérkeztem, akkor már igencsak esteledett, úgyhogy tényleg nem volt másra időm, csak az, hogy bejelentkeztem, sátrat felállítottam, kajáltam valamit, aztán már... Az a kérdésem felét, hogy ez a túrának az indulópontja, vagy akár máshonnan is el lehet indulni. Tehát, hogy miért innen indultál, ez a kérdés? Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Ez tényleg a hivatalos indulópontja. A hivatalos indulópont viszont, hogy én arra gondoltam, hogy ezt a túrát még egyszer megcsinálnám, akkor biztos nem jövök át az alagúton, azért, mert egy csomó pénzt, meg időt megspórolok, hanem akkor inkább az olasz oldalról indulnék, és hát gyakorlatilag... Hát igen, a kérdés is ezért volt, mert ez körtúráról beszélünk, hogy a parasztész azt mondaná, hogy kvázi teljesen mindent, hogy ezt a kört honnan kezdem el. Így van-e erre, nem tudom, hogy egyébként jár-e valami plecsni ezért a teljesítésére, és ezért számít, hogy Le Zousból indulsz, vagy máshonnan. Nem, igazából szerintem plecsni az nem jár. Tulajdonképpen a fénykép, amit ott megcsinálsz. Ott van egy ilyen ív. Hát inkább egy ilyen székelykapuhoz hasonlítanám, hát diadal ív, ilyen archnak hívják. Azon, ha átmész, akkor az azt jelenti, hogy oké, vagy oda megérkezni, az tényleg az egy felemelő. Jó, tehát történelmileg akkor Le Zous az indulóhely, és aki először teljesít, annak már csak a történelmi hűség miatt ajánlatos akkor Le Zousból indulni, aki meg másodszor az válaszol valami jobb helyet magának. Így van.
De egyébként Lezús egy kedves kis város, tehát érdemes. Meg hát aki szereti a franciákat, a francia életérzést, ugye hát Chamonixban megtalálja, ha bár azért Chamonix igencsak ilyen turista paradicsom, lehet, hogy azért annyira nem a francia jellegzetességek jönnek ott elő, hanem inkább ilyen mindenféle turista csalogató dolgok. Lezús az már kicsit nyugodtabb ilyen szempontból, ott már megtalálhatók jó kis éttermek. Ha már ugye megtervezted az indulás helyszínét, előbb már említetted, hogy azért valami terv volt a fejedben. Gondolom, hogy akkor azért nagyjából fölosztottad magadnak, hogy mennyi idő alatt szeretnél megcsinálni túrát, hol fogsz megszállni, vagy ennyire nem terveztél? Hát nem. Tényleg úgy indultam neki, hogy az első nap 15 kilométernél nem akarok többet csinálni, mert mégiscsak egy bemelegítés, vagy hát rá kell hangolódni, meg az ember ne az első napra amortizálja le magát. Te előbb azt említetted, bocsánat, hogy azért nagyon sokan túráznak. Gondolom akkor, meg ahogy én is utána olvastam, azért a szálláshelyek kérdésében is azért rengeteg van, ugye, meg nagyon sokféle, de azért nem biztos, hogy meg tudsz szállni, mert telített, és a beszámodat is olvasva, ahogy említettem, az első kempingben is voltak ilyen élményeid. Uh-huh. Gondolom itt nem a síszezon ilyenkor nincsen, gondolom itt a kemping az főleg a hozzád hasonló turistákkal vagy túrázókkal volt tele, nem? Uh-huh. Igen. Igazából olyan marha nagy tervet nem csináltam. Ami fontos, és szeretném kiemelni, hogy van egy TMB nevű applikáció, azt érdemes letölteni, mert akkor ugye online tudod magad követni, az egyébként sokszor segített az embernek. Ez úgy érem, hogy az navigáció is akkor. Igen, ez egy navigációs app, tulajdonképpen jó, tényleg nagyon hasznos volt, meg megvettem egy kis könyvecskét, amit el akartam hozni, de most nem találtam meg. Végül is ez nagyon jó, az egy angol szerzőnek a kiadványa, és akkor ő itt ajánlgatott mindenféle ilyen szálláshelyeket. Az első, tulajdonképpen mindig úgy terveztem a szállásokat, tehát minden nap, mikor megérkeztem valahova, akkor elterveztem, hogy akkor a következő napon milyen lehetőségeim vannak. Tehát, hogyha ennyit tudok menni, akkor eddig jutok el, ha tovább, akkor egy másik szálláshelyet néztem ki magamnak. Egyébként ennek azért van hátránya, majd fogok erről beszélni. Viszont a kempingben biztos voltam, hogy ott mindig lesz lehetőség, és csak egy tanács, hogy általában este felé telítődnek a kempingek. Tehát, hogyha te délután 3 óra, 4 óra felé odaérsz a kempingbe, akkor tutira, hogy lesz helyed. Ugyanígy a menedékekkel is, tehát a menedékházakkal ugyanez a helyzet, viszont ott azért érdemes előre foglalni. Csak hát előre foglalni, jó, oké, egy franciának azért könnyű, odaszólok, hogy na, akkor megyünk 5-en, és akkor de így külföldről nem tudom. Meg akkor már tényleg nagyon előre kell tervezni mindent, és gondolom napról napra, te meg ahogy mondtad, hogy a kilométereket is napon mindig este döntötted el, hogy éppen mennyi lesz a következő, tehát így nehéz előre foglalni Hát igen, meg ezért se akartam előre szálláshelyet foglalni, mert bármi közbe jöhet. Tehát már az első éjszaka, amikor itt Lezúsban voltam, már ott kétségeim voltak, hogy én egyáltalán ezt az egészet meg tudom-e csinálni. És ugye az ember lefoglalja végig, és mindenütt talán lehet, hogy előre ki is fizeti, hát akkor az bukta. Hagy kapaszkodjak bele, mondtad, hogy voltak kétségeid. Még visszatérünk egy picit majd a szállásokra, de ebbe hagy kapaszkodjak bele, hogy mik voltak ezek a kétségek, mert miből fakadtak, mert azért azt mindenkit érdekel, hogy mi az, amin át kell lendülni egy indulás előtt. Uh-huh. Igen, ez egy jó kérdés. Amikor éjszaka felébredtem, akkor tényleg ilyen nagyon rossz gondolatok gyötörtek engem, hogy egyrészt
Hát én még ilyen hosszú utat egyszerre nem csináltam. Másrészt az, hogy külföldön vagyok, ugye azért ez se egy jó dolog. Oké, meg tudom értetni magam, meg tényleg az ember nem hát ilyen afrikai országba megy, tehát itt azért az ember biztos, hogy bármilyen ellátásban azért tudna részesülni, bármi történjék. De hát igen, meg a másik az, hogy ez egy körtúra, és közötted ott van a hegy. Tehát nem is tudok visszatérni. Tehát mondjuk a harmadik napon, negyedik napon valami bajom van, akkor hogy jutok vissza? Tehát választhatok, hogy vagy visszamegyek, vagy előre megyek, de akkor is több napi út áll előttem. Tehát nincsenek... Nincsenek kiszállási lehetőség a túrán? Nincsenek kiszállási, abszolút. Tehát akár... Jó, egy kiszállási lehetőség van Courmayeurbe, az olasz oldalon, de akkor ugye megint vissza kell menned az alagúton, de gyalog nem, tehát gyalogolni... Hát valami tömegközlekedést kell választani. Így van. Tehát jó, persze mindent meg lehet oldani, tehát ez is volt egy ilyen, hogy fogom ezt egyáltalán megcsinálni, meg tényleg az, hogy tehát ilyen túrákat még nem csináltam igazából. Vízitúrába igen, de gyalogtúrába nem, és hát ugye azért tényleg nem az Alföldön battyogunk, tehát tényleg bármi közbe jöhet. Ezerféle ilyen hülye gondolat szállta meg az embert, és aztán azt mondtam, hogy jó, oké, azt most már hagyjuk a fenébe. Tehát lehet szórakozni, ugye itt az agy mindig tud mindenféle variációt felállítani, és ezt akkor meg kell állítani, hogy kész, gondoljunk arra, hogy minden sikerülni fog, és akkor... Pedig gondolom ebben a kempingben volt azért egy ilyen Tour de Mont Blanc-os hangulat, azért nem hatott, tehát nem könnyítette még egy kicsit, hogy volt, hogy elég sok sportás, aki hasonló gondolatokkal küzdhet. Ja, nem segített. Hát én igazából úgy nem láttam azokon a srácokon, meg lányokon, hogy valamiért aggódtak volna. Hát akkor pont azért, mert ők jól érezték magukat, akkor nagy baj nem lehet, hogy erre gondolt. Hogyne. Egyébként tényleg egy felemelő érzés, meg hát láttam azokat a srácokat. Na most itt azért egy ilyen kempingben azért nagyon érdekes figurák is előfordulnak. Előbb belekezdtél a szállásoknak a mesélésébe, tehát most már tudjuk, hogy lehet kempingekbe aludni, vannak kempingek a körtúrán. Említetted a menedékházakat. Én úgy tudom, akár hotelek is találhatók a falukba legalább is. A kérdés most főleg a hardcore-os túrázók vagy sportásaink miatt kérdezem, mi a helyzet a vadkempinggel a túraútvonal mellett? Tudsz-e kempingezni? Van-e rá lehetőség? Hát lehetőség persze mindenre van, igazság szerint nem szabad, de én láttam főleg a francia oldalon is, az olasz oldalon is láttam, hogy vadkempingeznek, tehát elvileg nem szabad, de szerintem nem foglalkoznak vele, tehát hogyha bárhol... Nem mászkálnak, gondolom 2000 fölött annyira, nem a rendőr. Ja, nem, de egyébként érdemes, szóval jó, persze, olcsóbb, ha vadkempingezik az ember, meg hogyha nagyon szereted a bushcraftot, akkor oké, de én szeretek, lefürdeni egy ilyen kempingbe, akkor kajálni, sörözgetni. Hát ugye a sört azért nem viszi magával az ember, az egy nagyon nehéz ital. Igen, ez lesz a következő kérdés, ami majd a perszerelésre vonatkozik, de ha nézzük a túrának az alapadatait, mert erről még nem beszéltünk annyira, hát annyit tudunk, hogy 3 országon megy keresztül, több mint 10 000 szint van benne, ami ugye meghaladja az Everest emelkedését. Tudjuk azt, hogy 170 km maga a körtúra, bár vannak alternatív útvonalak is, erről majd biztos fogsz nekünk mesélni, és ha jól tudom, akkor 2600 méter fölött van a legmagasabb pontja
ennek a túrának, és hát nagyjából ott olyan 1500-2000 környékén mentek végig, nem? Tehát ez Igen. tehát mondhatjuk, hogy magashegyi túrának nevezzük. Nyilván a felszerelést ehhez mérten kell összeállítani. Ennek gondolom azért bárhol megyünk egy többnapos túrára, a legfontosabb eleme nyilván egyrészt a cipő, amiben végiggyalogoljuk ezt a túrát, illetve hát a hátizsák, ahol visszük a házunkat. Bár én hallottam, hogy vannak olyan szolgáltatások, hogy csomagot viszik melletted a szállásról szállásra, de hát erről most nem fogunk beszélni, mert nálunk sportembereknél ez nem dívik. Tehát nyilván a hátadon vitted a házadat és az összes felszerelésedet. Tehát először azt kérdezném, hogy a lábbeli, tehát ami a legfontosabb, mert ugye ezeken a túrákon általában szokott lenni a probléma, hogy hólyagosodás történik, föltörő a lábadat a cipő, beleizzad a láb, stb. Átázik a cipő. A másik pedig a zsák, mert ugye azt azért tudjuk, hogy nem kevés felszerelést kell vinni, és azért az nem mindegy, hogy szellőzik, hogy fekszik a hátadon. Erről mondaná pár szót, hogy vágtál neki ezzel a két felszereléssel. Mit vittél magaddal? Hát először is vittem egy ilyen 70 literes hátizsákot, azt jól kitömködtem, tehát mindenféle. Hát ugye ezt úgy szerveztem, hogy alulra teszem az ilyen, ami a szállással kapcsolatos, tehát a sátor egy felfújható matrac, tehát felfújható és nagyon ultra könnyű, mindenből ultra könnyű volt, matrac, hálózsák, és aztán jött a ruházat, és a legtetején a kaja. Tehát kb. így szerveztem a dolgokat. Aztán indulás előtt olyan 18 kilóra satszoltam, és óriási volt, tehát a fejem fölé ért a hátizsák, még azon kívül is lógott egy szandál. A hallgatókat meg a nézőket azt gondolom ez érdekli, hogy akik hasonló túrába gondolkodnak, hogy egyáltalán mi az a szint, ami alá nem szabad menni egy ilyen túránál. Tehát értem. Nyilván nem a kínaiba vetted a bakkantsodat, és gondolom a hátizsákot se. Tehát igen, az nem baj, hogyha tudjuk, hogy mire kell odafigyelnünk egy ilyen túrán, mert mégiscsak azért akár 10 napig is folyamatos túrán hordhatott ez. Igen. Hát a cipő az rettentő fontos, de egyébként minden fontos, tehát a legutolsó részlet is fontos. Igen, gondoltam, hogy erre kitérünk, csak mondom, ez az első két legfontosabb, tehát ott nekiállunk tervezni valamit, akkor hát ezen nagyon sok múlhat. Tehát, hogyne. Hát a cipő az ugye rettentő fontos, hogy legyen betörve, tehát ne egy új cipőbe menj, mert az katasztrófa. A másik az, hogy persze, hogyha igen, ez egy nagyon hosszú kérdés egyébként, vagy egy hosszú választ lehet adni rá. Lehet ezek tényleg a túrabakancsokat választani. Én igazából nagyon annyira nem szeretem őket, mert hamar, tehát ugye most augusztus-szeptemberről beszélünk, hiába magas hegy, azért tűz a nap rendesen. Tehát bemelegszik az embernek a lába, beleizzad, és ha beleizzad, akkor felpuhul a bőr, és akkor nagyon könnyen kialakulhat egy vízhólyag a sarkon, ami szerintem hát rettentő kellemetlenné teszi a további túrát, vagy esetleg még meg is tudja hiúsítani. Én egyébként egy könnyű cipőt javaslok, tehát láttam én ott embereket ilyen, tényleg, mint aki az Everestet akarja mászni, tehát olyan bakancsokba, nézd, ha hozzászokott a lába, akkor oké, persze, ha ő ezt bírja, akkor legyen, de én mindenképpen valami könnyebb cipőt javasolnék, akár egy ilyen félcipő bőven. Személyes kérdés, akkor én általában ilyen
terefutócipőbe szoktam túrázni. Egy ilyen túrát, és jó, de csak a magyarországi hegyekbe lehetne ilyet teljesíteni. Mert azt mondja, ugye az viszont nem fogja annyira a bokát. Én azért használom, mert amikor túrázok, akkor általában én nem túrabotot használok, hanem Nordic Walking botot, és ott a bokának mozogni kell. De nem tudom, milyen a terep egy ilyen magashegyi hegyen, ahol lehet, hogy a bokát mégiscsak fogni kéne valaminek. Erről mi a vélemény? Hát az a vélemény, hogy tényleg az ember nézzen a lába elé, tehát úgy igen, tényleg nagyon, nagyon durva terepek vannak, tehát nem aszfalton szerintem egy olyan 5 kilométert, hogyha mentem, nem morvás út, hanem mindenütt köves, földutak, hát ösvények vannak. Hát fönt 2000 fölött ott pedig már tényleg ilyen sziklákon lépked az ember. Igen, ott nem az van, hogy közbe küldöm meg csinálom a selfie-t és megyek, meg telefonozok, meg minden más csinálok, hanem akkor tényleg nézi az ember a talajt a lába előtt, hogy na most akkor melyik kőre lépjek, és akkor talán megúszza. Egyébként tényleg meg lehet úszni, de mindenféle komoly bokaficam nélkül. Nem tudom, én most nem akarok tényleg így nagyon előre szaladni a dolgokba, de a végén én már egy túraszandába csináltam az egészet. És azzal is tudtad teljesíteni. Persze, igen. Igen, tehát azt mondod, hogy olyan cipőt találjunk, ami számunkra kényelmes, nyilván a talpa az feleljen meg ugye a terepviszonyoknak, tehát ne egy sima talpú cipőbe bemenjünk. Legyen egy kicsit nagyobb, mint a lábunk, hogy szét tudjon terülni a láb. Gondolom, ezek a legfontosabb ismérvek egy ilyen. Hát hogyne. Egyébként ez nagyon fontos, hogy talán egy picivel legyen nagyobb a cipő, mert ugye sokat megy az ember lefelé. Ha lefelé mész, akkor előre csúszik ugye a lábod a cipőben, és ne legyen hegyes orra, tehát ez katasztrofális, némelyik cipőt látom, hegyes orrú összenyomódik a lábujjak. Ott mondjuk, ha mész lefelé egy 800 méter szintkülönbséget, gyakorlatilag nem is kell annyi, 300-400 méter szintkülönbség lefelé, és lehet, hogy kivérzik valamelyik lábodúja, mert annyira összenyomja a cipő. Egyébként nekem ez történt az akklimatizációs túrám alatt, ugye az vasárnap én csináltam egy ilyen... Tehát az indulás előtt. Így van, indulás előtti napon csináltam, na nézzük meg, hogy szuperál a cipőm, akkor én nekem egy dekatonos cipőm volt, és hát nem igazán túracipő, majd azért erről még akarok beszélni. Nem egy túracipő, hanem ez egy vadászoknak kitalált, ez a szolognak, nem tudom, hogy kell mondani, típusú cipő volt. Hát fölmentem talán, mondom, egy 400-500 méter szintkülönbséget, leértem, vérzett a lábom, úgyhogy azt mondtam, hogy hát ezzel azért óvatosan, és tényleg elgondolkoztam, hogy akkor most mi a fenét csináljak. Jó, van nálam egy túraszandál, de hát azért az röhelyes, hogy fogok most egy túraszandálba. De aztán, amikor én már úton voltam, akkor láttam olyan megoldásokat, tényleg láttam a kínai 3000 forintos tornacipőt, szóval tehát ilyen is előfordul. Persze lehet, hogy ő nem végigment. Ami nagyon fontos, hogy legyen Vibram talpa. Tehát vagy még ami nagyon, nagyon népszerű azon a területen, az a Hoka márka. Tehát gyakorlatilag az emberek 50%-a az Hoka cipőbe ment. Most azt hiszem, hogy talán ez egy francia gyártmány, lehet, hogy azért. Még ugye a zsákról beszéltünk, hogy nem is a konkrét márkára, hanem milyen szempontok alapján választotta el a zsákot erre a túrára? Ja, hát a zsákot sajnos azt nem jól választottam, mert úgy választottam, hogy legyen minél nagyobb, minél több cucc beleférjen, aztán persze ez majd azért meg fog változni. Sajnos
amit választottam, az egy ilyen egyterű. Tehát nincsenek benne rekeszek. És nekem ez volt a legnagyobb problémám, hogyha valamit ki kell venni alulról. De egyébként annyi előnye volt a zsáknak, hogy az oldalán van így függőlegesen egy cipzár, tehát hogyha be kell nyúlnom alulra, akkor az ki tudjam venni, de abból a szempontból jobb lenne, hogyha több rekeszre lenne osztva a zsák, hogy az ember tudná rendszerezni a dolgokat. Tehát van olyan dolog, ami napközben nem kell benyúlni, de én ezt így oldottam föl, hogy így gyakorlatilag így elméletben 3 részre osztottam, és akkor fölül mindig a kaja, meg az ital. Az a baj, hogy még oldalzsebe volt a zsáknak, szóval tehát tényleg nagyon, nagyon hülyén választottam ki. De hát mindegy, ez a lényeg, ezt túl tudjuk élni. Ja, hát és akkor a következő meghatározó dolog, hogy mi az a súly, amit viszel ebbe a zsákban a hátadon. Tehát itt azt tudjuk, hogy azért, amikor, bár nem olyan nagyon hosszú távokról beszélünk, ilyen max. 25 km szerintem, amit szoktak itt menni ezen a túrán, de nyilván nem átlagos terepen, tehát itt azt gondolom 1 kilónak is már nagyon komoly szerepe van, hogy milyen gyorsan párd el az ember. Tehát az egy pár szóba elmondanád, hogy sikerült csökkenteni a súlyt, nyilván sátor, egyéb, mi az, amit nagyon muszáj volt vinni magaddal, és mi az, amit akár otthon is adtál volna, így most már utólag, amikor látod. Hú, hát az igazság, már nem emlékszem, hogy miket vittem magammal, de azt tudom, hogy az elején tényleg tehát fullosra volt tömve a zsák, tehát gyakorlatilag zsebkendőt nem tudtam volna már beletenni. És hát megemeltem, hát iszonyat súlya volt. Mondom, erős gyerek vagyok, erősek a lábaim, visszük. Hát nagyon sokat szenvedtem vele. Hát persze... Mi lenne az ideális súly szerinted? Az ideális súly, próbáljunk meg 10 kiló alatt maradni. Tehát akkor az azért elég ultralight akkor. Igen. 10 kiló. Tulajdonképpen én tehát minél könnyebb legyen. Ez a lényeg. Mert volt olyan szakasz, vagyis hát ugye, mikor megy az ember, ő viszi a zsákot, és akkor lerakja, megpihen, és akkor úristen, ott bóklászik ott a zsák környékén, ugye pihenget, stb. És hogy úristen, mintha a levegőbe járnék, tehát annyira más az érzés, és tényleg arra kell törekedni, hogy minél kevesebb legyen a súly. Jó, tehát törekedjünk arra, hogy a sátor, a deréka, a hálózsák az mindenféleképpen ultralight legyen. Ruházatban, nyilván akkor akármennyi ruhát nem bírsz magaddal. Egy ilyen túrán milyen ruházatnak kell benne lenni a zsákba, vagy rajta? Tehát mi az, amit mindenféleképpen magaddal kell vinni, és mennyiségre? Hát igen, én is vittem mindenféle ilyen melegítő dolgokat, meg stb. Aztán végén már nem kellett. Tehát nadrágból rövid nadrág. Hogy érkeztem meg? Inkább azt mondom el, hogy mennyi cuccal. Gyakorlatilag... Hát igen, ez is az a kérdés, hogy mennyi került ki, igen. Igen. Hát gyakorlatilag az a ruha, ami rajtam volt, azon kívül már csak egy esőkabát volt a hátizsákba. Semmi más. Legfeljebb talán még egy meleg sapka. Tehát, de gondolom váltóalsó azért ilyenek voltak, nem? Hogy az se. Nem. Plusz súly. Plusz súly. Hát persze ez attól függ, hogy ki mennyire izzadós, meg van szaga, én hál' Istennek. De én egy hétig még elbírom. Meg ezért hogyan az ember merinóizoknit, nem gyapjóból. Ja, hát abból is a legvékonyabb tényleg, mert nem szabad ilyen túrára, nem szabad ilyen frottézoknikat, meg ilyen dolgokat vinni. A legvékonyabb cérnazokni, ami jól szívja a nedvességet, és az egyébként érdekes, a cipőt sem szabad megkötni teljesen,
Tehát úgy, hogy mondjuk, hogyha van egy bokáig érő bakancsod, nem szabad megkötni, mert nem fog levegőzni. Itt a lényeg a levegőzésen, hogy tudjon kiszáradni, mert egész nap menetel az ember. Hát ilyen 6-7 órákat menetelsz, és vagy amikor megállsz, akkor le kell venni a cipőt, zoknit, kiteríteni, tehát mondjuk megáll az ember pihenni, vagy enni, akkor mindjárt levetni a lábbelit és szárítani. És akkor a végén 1 hét múlva lehet ugyanazt zokni használni, esetleg a kempingbe lehet mosni. Na most a kempingről annyit, hogy az ember mos, és akkor mondjuk délután 2-kor, 3-kor megérkezek a kempingbe, és kiterítem, vagy kimosom a ruhámat, és kiteregetek, kihúzok egy kötelet 2 fa közé, kiteregetem, na ez estére megszárad, hát nem. Nem fog megszáradni, mert 5 órakor eltűnik a nap, ugye a hegyek. Magas hegyek. Igen, annyira magasak a hegyek, persze mondjuk jó, ez tényleg a terület válogatja, hogy el fog tűnni a nap, és akkor ott maradsz vizes zoknival, vizes ruhával. Úgyhogy, de ez még csak az első napokban volt, úgyhogy akkor még volt nálam ruha. Később megszabadultam tőle. Hát akkor szerintem majd erre is visszatérünk, de a elég hosszúra nyúlt a bevezető, szerintem vágjuk bele a túrának, hiszen ugye a gyakorló napod, az akklimatizációs napod után azért csak elindultál. Nem kis súlyú hátizsákoddal, de még az indulás előtt, lehet, hogy két részes lesz ez a podcast, de nem baj, mert figyelj, annyi információ van, hogy tényleg ez szerintem igen, én is akartam ugye nem térték ki teljesen részletesen azért, hogy mitől lett ultralight a zsákod, mert azért nyilván ez részletebb is érdekelti a hallgatókat. Igen, majd azt is elmondom, hogy lehet ezt csinálni. Ja. Hát el lehet dobálni az egészet a kukába. És egy darab bivakzsákkal elindulsz, nem? Persze egyébként mindegy, majd menet közben azért ezek a dolgok ki fognak derülni. Oké, bocsánat, itt közbevágtam. De semmi gond, de a kérdés jó volt, és tényleg a felszerelés az egy nagyon fontos dolog. Itt nagyon-nagyon hát igen, én próbálok úgy kérdezgetni most, hogyha mit tudom én jövőre nekivágnék ennek a túrának, akkor fölkészültebb legyek, mint amilyen te voltál 2022-ben. Én egyébként elég igénytelen vagyok. Ezt a feleségem tudja bizonyítani. Szóval tényleg nem, tehát most az, hogy valami nem kényelmes, hát majd akkor legközelebb az lesz, de hát most ezt kell kibírni, és kész. Mindegy, lehet, hogy ezt majd azért kivágjuk. Ja igen, az akklimatizációs nap. Tehát, ugye szombaton megérkeztem, vasárnap reggel ugye fölébredtem, akkor hát volt 1-2 dolog, ami hiányzott, kellett vennem egy ultrakönnyű sátrat, mert sajnos csak egy 2 személyes sátor volt nálam, és hát gondoltam, hogy a Chamonixba biztos kapok, aztán igen, hát reggel bementem Chamonixba, és mit ad Isten, az Ultra Tour du Mont Blanc-nak a befutója volt aznap. Ez tulajdonképpen ugyanaz, tehát ugyanazt az utat csinálják meg, ezt a kört csinálják meg, ilyen vas emberek, igen, futva, 48 óra van nekik adva, tehát ez a szintidő, aki ezt nem tudja teljesíteni, az már automatice kiesett a versenyből, de hát igen, egyébként felemelő érzés, tehát amikor látod ezeket az embereket befutni, tényleg olyan szerelésbe, minden ultra könnyű, tehát a ruházatuk, a hátizsák. A hátizsák az nem is tudom,
tehát olyan, mint amit mi el szoktunk vinni egy ilyen egynapos túrára. Itt van egy kis, mit tudom én, kis vízecske, és hát szerintem, ja igen, bot például ide befűzve, összecsukható ilyen teleszkópos bot, és úgy futnak be, ugye Chamonix belvárosában van a befutó, egyébként óriási nagy rendezvény, ez nagyon fontos egyébként a franciák életében, ezt minden évben megrendezik ezt a versenyt. A világ összes országából jönnek, tehát én láttam ott Iránit, Tajvanból, tényleg elég sok távol-keletit láttam, amerikai zászlóba beburkolva, és az emberek, akik tehát ott állnak, szóval tényleg annyira akkora tiszteletet vívnak ki ezek az emberek, tehát mindenki tapsol, dobol, kiabálnak nekik, gratulálnak, pacsiznak. De akkor ez így lehet, hogy kezdtek már a rossz érzéseid is elmúlni, nem? Ha ők 48-szorot megcsinálják, akkor hát most te sokkal kényelmesebben fogsz menni. Tehát nem olyan lehetetlen a küldetés. Igen, én is persze néztem egy darabig, aztán elmentem, vásárolgattam egy-két cuccot magamnak, és aztán mentem vissza a parkolóba a kocsimhoz, és akkor láttam, hogy egy emberke megy előttem. Hát látszott rajta, hogy ő futott. Tehát futó volt, beért a célba, ment vissza, gondolom, a szállodába, és akkor leszólítottam, már nem is tudom, hogy mit mondtam neki, de hogy nehéz volt, vagy valami ilyesmi, elkezdtünk beszélgetni. Hát kiderült, hogy egy Angliából jött, 58 éves, tehát ugyanannyi, mint én, és mondta, hogy hát sajnos az idén nem jó volt az ideje, mert 36 óra alatt teljesítette, és mondta, hogy ezelőtt 4 évvel is futott, akkor 40 perccel jobbat futott. Ja, és akkor mondta, hogy de hát ő még sehol sincs, hát aki megnyerte, azt hiszem talán egy spanyol srác, ő 20 óra alatt futotta le. 20 óra alatt 170 kilométer, 10 000 méter. Szinte elképzelhetetlen. Elképzelhetetlen. Én kiszámoltam, ez egy ilyen 9 kilométer per órás, és hát étlenszomjan, ha bár vannak ilyen megállók, egyébként a YouTube-on teli van ez ilyen videókkal az Ultra Tour du Mont Blancról, majd azért tehát érdemes így ránézni. Szóval tényleg ezek vasemberek. És akkor ugye visszamentem Chamonixból, és akkor mentem ezt az mondjuk úgy akklimatizációs túrát, ahol feltörte a lábamat a cipő, aztán jó, oké, másnap elkezdtem. Jó, de az a szerencse, hogy ugye még a futóknak megvan szabva ez a 48 óra, addig nekünk túrázóknak nincs megszabva az időkeret, ki maga a szabad ideje, illetve teljesítőképessége alapján tudja teljesíteni a túrát. Ha jól tudom, maga a Tour de Mont Blanc ugye 11 szakaszra van osztva, de nyilván ez azt jelenti, hogy minden nap teljesítek egy szakaszt a 11 nap, de tudom, hogy te is 7 nap alatt teljesítetted, és általában ezt is javasolják a túra szervezői, hogy ilyen azért 9-14 nap között ideális. Gondolom a 14 napban már pihenőnap is elképzelhető. Te hogy azt mondtad, hogy ugyan naponta terveztél, de azért volt egy időkeretet, gondolom, ami alapján beosztottad azért a túrát. Te hány napra terveztél? Igen, ez pont jó kérdés, mert én gyakorlatilag itt ezen a versenynek a befutóján itt, és amikor beszélgettem ezzel az angol emberrel, akkor határoztam el, hogy én akkor ezt most 7 nap alatt meg fogom csinálni. Tehát úgy kezdtem el gondolkozni ezen. Ugye első nap az mindenképpen valami bemelegítő, tehát ne szedjük szét magunkat, és akkor fokozatosan növelni
a távolságot, meg a teljesítményt, de igazából ugye nem tudod, hogy mi áll előtted, tehát most hiába azt mondod, hogy jó, akkor ma megyek 20 kilométert, de hogyha van benne 2 darab olyan, hogy mondjuk 1500-ról föl kell menni 2300-ra, és ebből 2 van, akkor már nem biztos, hogy a 20-at meg fogod tudni csinálni. De szóval úgy nagyjából nézegettem a térképet, és akkor úgy nagyjából kialakult a megállók, de aztán voltak benne módosítások, és az is bennem volt, hogy oké, én most 7 napra tervezek, de lehet majd egy olyan időjárás, ami miatt nem tudok menni. Tehát Akkor az is egy javaslat, hogy amikor tervezünk, mert azért nyilván valakinek, akinek vissza kell menni a munkába, tervezzen úgy, hogy az időjárás bármikor közbeszólt, hogy kénytelen beítatni egy pihenőnapot esetleg. Tehát valami tartalékot mindenképpen hagyjunk rajta akkor ezek szerint. Igen, nekem nem voltak ilyen megszorításaim, hogy vissza kell menni munkahelyre, stb. Tehát, hogyha én úgy gondoltam, hogy akkor 2 hétig maradok, ha 2 hét alatt, akkor 2 hét alatt csinálom. Persze az már azért nem egy kihívás. Én azért mindenképpen akartam beletenni, tehát nem csak gyönyörködni akartam, hanem egy kis sport teljesítményt is akartam beletenni, amit most így utólag nem bánok, de legközelebb már nem így csinálnám. Tehát, hogyha most kéne valakinek tanácsot adnom, tehát, hogyha nem a sport teljesítmény az elsődleges, hanem tényleg az, hogy el akar merülni itt ennek a tájnak a szépségeiben, meg tényleg jól akarja érezni magát, akkor azért legyen 10 nap. 10 nap, és ez a minimum, és ennél csak több lehet, és lehet tenni kitérőket. Vannak alternatív utak. Én azért az alternatív utak azért mindig egy magasabb ponton mennek keresztül, valószínűleg szebb is a kilátás. Én tényleg a minimál utat akartam csinálni, sőt volt egy nap, ahol le is rövidítettem, tehát nem azon az útvonalon mentem, ami a hivatalos és az előírás. Hogy érzed, érdemes szakaszonként átbeszélni naponként, vagy adsz nekünk egy átfogó képet arról, hogy amikor elindultál hétfőn, akkor az élményeid hogyan alakultak? Bár csak 7 napot mentél, tehát sok. Gondolom az első nap az még Franciaország. Ja, persze, igen, még a második nap is Franciaország, tehát az első nap az mindjárt egy nagyon brutális emelkedővel kezdődik. Akkor megmutatta magát. Meg. Tehát Lezús 980 méteren van, és a Col de Vouza, az a következő állomás, az pedig 1657 méter, tehát hirtelen egy 650 méteres szintemelkedéssel kezdünk. Egyébként én most fogok itt puskázni a füzetemből, mert hát ugye egyrészt nevekre, meg ezekre az adatokra nem emlékszem. Ezek egyébként jó járható ösvények? Vagy nagyon jól járható ösvények. Vannak tényleg ilyen egy ember széles ösvény, de hát van, amikor tényleg mondjuk egy ilyen hegyi falun, ha átmegy, akkor tudom én, aszfaltos úton is lehet menni. Aztán vannak ilyen szélesebb murvás utak, ha jól emlékszem, amik mondjuk menedékházakhoz vezetnek föl. A menedékházakhoz azért van olyan út, hogy lehessen kocsival menni, tehát valami terepjáró, vagy quaddal, vagy valami. Akkor nagyon sok ilyen bicikli út van, ők ezt nagyon szeretik, rengeteg downhill-es sráccal találkoztam. Hát bicikli, ugye Franciaország, tehát erről ne is beszéljünk. Egyébként kerékpárral is körbejárható?
Vagy ez Szerintem, hát igen. Szerintem kerékpárral, de az elég brutál ilyen downhill. De még nem is az, hogy downhill. Nem tudom, milyen kerékpár való ide. Nyilván mountain bike hisz fölfele is azért teperni kell. Igen. Azért vannak olyan helyek, ahol vállon kell vinni a biciklit. Sok ilyet láttam. De mi gyalogolunk. Gyalogoljunk tovább ezen az ösvényen. Igen, Col de Vosa, az ott keresztezi az utat a Tramway du Mont Blanc, az a vasút, ami fölvisz a Nid de Aigle, nem tudom, hogy kell mondani franciául, ez tulajdonképpen sasfészek, és innen indul a klasszikus Mont Blanc túra. Aztán hát utána már lefelé megy az út, és igen, különböző hegyi falvakon megyünk keresztül, mint Refuge de Fioux 1200 méteren, ez a Bionassai, ezt nem tudom, és ez azt jelenti, hogy olyan ezek a magasan fekvő falukról beszélünk. Igen, falvak. Az út során egyébként minden nap találkoztál ilyen faluval, vagy ilyen helységgel, vagy volt olyan is, hogy helységtől helységig mentél csak? Vagy nem is volt helység, csak valahol egy kemping fönn esetleg Itt hegyen. talán az első nap ezen volt. Miért kérdezem, mert bocs, hogy néha közben vágok, csak eszembe jutnak a kérdések, hisz ugye nyilván egy alapellátmánnyal elindultál Lezusból, de hát nyilván bármikor pótolnod kellett valami felszerelést, hát illetve az étkezésre is gondolok, hogy nyilván az ellátmányt való pótolni kell. Tehát gondolom ezekben a falukban erre van lehetőség akkor. Ja, mindenképpen, ha bár én nem szeretek így megállni, tehát hogyha én kinézek magamnak egy célt, akkor el akarok jutni a célba, és majd mindent a célban csinálunk. Egyébként kajaügyileg én gyakorlatilag még Lezusba közvetlen az indulás előtti napon, tehát vasárnap este bementem egy fromagerie-be, mert sajtot akartam venni. Mert a sajt az jól eláll, ugye, tehát az gyakorlatilag zsír az egész, a zsír meg azért annak nem nagyon kell a hűtő. Jól eláll, jól tápláló, ugye a zsír az tápláló, és kis helyen elfér, sajt elég sűrű, energiát ad. Úgyhogy én mindenképpen sajtba gondolkoztam, hogy azt fogok vinni, tehát konzervet nem. Konzerv iszonyat nehéz. Tehát mondjuk a sajt is, ez elég nagy. De mindegy, bemegyek fromagerie-be, megkérdeztem a hölgyet viccesen, hogy lehet sajtot kapni, tehát csak sajt volt. Csak sajt. Sajtból akkor mi más lehetne kapni? Ja, így nézett rám furcsán, de mondom, jó, oké, csak viccelek. Szóval mondom, adjon valami sajtot, egy olyan jó fél kiló kéne, de ne legyen büdös. De ez így kimondottan, mert ismerem a francia sajtokat, van rokon, aki Franciaországban jön, és mindig hoz nekünk sajtokat. Mondom, nem büdös sajtot, a trapistára nem mertem gondolni, mert hát az... Igen, olyat nem tartanak. Igen, és akkor mondta, hogy jó, hát itt van ez a raclette sajt, ez nem annyira büdös, ez jó lesz, ebből van itt egy kilós darab, mondom, jó, oké, akkor azt adja. Ja, meg vettem egy bagettet, és gyakorlatilag ennyivel indultam útnak, meg 1,5 liter vízzel, ami gyakorlatilag olyan, hát egy napig volt nálam, és aztán utána kidobtam a flakont, és ilyen 2 decis kis flakont vittem magammal, 2, és az mindig de akkor nekem az azt is jelenti, hogy nyilván útközben tudtál vizet vételezni. Hogyne. Ebbe biztos voltam. Hát ugye magas hegyekben vagyunk,
volt, ahol még hó is volt fönn a hegyen, tehát meg ugye eső is esett, tehát vízre mindig tudtam számítani. Tehát azért egy ilyen helyen mindenütt van víz, ezzel különösebben nem kell foglalkozni. Én nem töltöttem föl soha se, tehát se a kempingbe, sehol nem töltöttem föl, mert tudtam, hogy majd az út során fogok friss vizet, van patakból, vagy kis vízfolyásból. És itt vízszűrő sincs. Sincs Nem, hát ez Franciaország. Most mondhatnék itt ellenpéldákat, de nem akarok megsérteni semmelyik országot se, hogy hol nem ajánlatos vizet inni. Itt Franciaország, itt lehet, itt vigyáznak a természetre. Hát ez jó hír mindenféleképpen, mert azért a víz az elég nagy súlyt képvisel egy ilyen hosszabb távú túrán. Igen, ez nagyon fontos szabály, hogy ha iszol, akkor az első lehetőségnél, az első adandó alkalommal azt tedd vissza a kulacsba, ugyanazt a vizet. Tehát az egyik nagyon fontos szabály, az mindig legyen teli. A kulacsod mindig legyen teli vízzel. Tényleg, ez nagyon fontos. Még ott a magas hegyen is, mert azt hinné az ember, hogy hideg van, de mivel ritkább a levegő, olyan erővel tűz a nap, hogy pillanatok alatt leég az ember, és ez nagyon fontos dolog. Hát akkor majd erről is beszélni kell az UV-védelemről. Igen, az nagyon, nagyon fontos. Hát ha már így érintettük a dolgot, akkor beszéljük meg. Hát ugye a naptej az rettentő fontos. Arcot bekenni, kézfejet bekenni, mert ugye a bot a kezedben van, majd egyébként a botról is beszélni kell. A bot a kezedben van, tehát ami kint van, tehát ugye nincs ruhával fedve, azt védeni kell. Tarkót. Én egyébként nagyon egyszerű módszert alkalmaztam, egy pelenkát, de az egyébként az vizitórán is. Igen, ezt már láttam, ezt a megoldást nálad. A pelenka nagyon fontos, elég jól eltakarja az arcot is, a nyakat is, és jó szellőz, egy vékony anyag, fehér ugye visszaveri a sugarakat. Igen. Bár mondjuk az UV-t azért annyira nem, de mindegy véd. De lehet kapni már ilyen túra sapkákat, amik ilyen, nem tudom, ezek az afrikai nyakadra hulló kis vászondarab is van rajta, és ezek már mind UV-szűrősek, tehát szerintem lehet, hogy ilyenbe érdemes beruházni, meg UV-szűrős fölsőket is lehet kapni. Hát ilyen vízitúrázunk mind a ketten, tehát nálunk ezek alapfelszerelések, azt gondolom. De nálad ez a pelenka módszer, ez működőképes, azt láttam. Igen, ez beválik, és amit láttam még, ugye rövidnadrágban vannak az emberek, annyi leégett lábszárú embert láttam, hogy nagyon sok, és a pelenka, hát egyik alkalommal már tényleg annyira tűzött a nap, és ugye én rövid, ez már azután volt, amikor az összes ruhámat ott hagytam valahol, tehát csak egyetlen egy rövidnadrág volt nálam, és a pelenkát fölakasztottam, vagy föltűztem, egyébként biztosított tű, az nagyon fontos, legalább 2 legyen mindig. Föltűztem a nadrágom szárára úgy, hogy hátulról árnyékolja be a lábszáramat, és akkor így tudtam, mert aznap még várt rám, vagy 3 órás ilyen lefelé menet, úgyhogy az muszáj volt azt föltenni, mert különben szarrá égett volna a lábam. Ilyenkor már... Hát igen, ha már itt tartunk, akkor azt is érdemes megemlíteni, hogy mivel magas hegységekben vagyunk, itt azért nagyon változékony lehet az időjárás is, nem? Tehát sok mindenre lehet készülni, mint ahogy a erős UV-re, ugyanúgy gondolom, hogy hirtelen jött viharra, vagy esőre, nem tudom, neked volt ilyen részed? Volt, hogyne, persze. Igen, ez a második napon, amikor mentem le
Refuge lesz Motecbe. Tehát egy francia kisfaluról beszélünk, kedves hallgatói. Igen. És ahhoz a menedékházhoz tartottam, na akkor elkapott az eső, meg Svájcba is volt egy olyan délutánom, ahol végig szakadt az eső, sőt egész éjjel, aztán másnap reggel már azért szerencsém volt, akkor ott elállt az eső. Igen, az nagyon fontos az esőkabát. Hát esernyőről itt nem tudunk beszélni. Esőkabát abból is a legegyszerűbb, legprimitívebb, legkönnyebb volt nálam. De elég volt az oda. Elég volt. A lábam meg ázhat, az nem számít. Hát igen, mondjuk az kellemetlen, amikor már a cipő átázik, de szerencsére akkora esőben nem volt részem. Az megfelel a valóságnak, hogy ezek így nyári hónapokról beszélünk, nyárvégi hónapokról, hogy ezek az esők vagy viharok inkább a délutáni órákba érkeznek ott, azon a tájékon. Mert ha igen, akkor gondolom azzal, amikor tervezed a napi utat, hogy te is mondtad, hogy ez egy szerencsés dolog, hogyha már viszonylag 2-3 fele már megérkezel a célhoz. Igen. Akkor ott kvázi nagyobb eséllyel kerülheted el ezeket a rossz idő első körülményeket. Igen. Most, hogy így visszaemlékszem, valóban az ilyen esők, azok mindig délután jönnek meg. Egyébként az Alpokban ez tényleg már másodt is megtapasztaltam, Ausztriába is, Svájcba is, hogy tényleg délutánra úgy azért számíthat az ember az esőre. Ugye most már második napnál tartasz a menedékházas történetnél, mert azért nyilván az élményeid azok fontosak, tehát eddig beszéltünk nagyon sok száraz dologról, mint felszerelés, mint időjárás, mint odajutás, költségek, stb. De nyilván, amit te megéltél, azért az lenne a legfontosabb, hogy jó élmény, rossz élmény, népek. Hát, igen. Én egyébként szeretnék így haladni így naponta, mert úgy jönnek ahhoz tudom fűzni ezeket a... Igen, akkor segítek. Ott tartottunk, hogy az első nap nagyon brutál volt az első emelkedő, és elindultál lefele. Ja, igen. Itt tartottunk. Igen. Elindultam lefele, ott számtalan ilyen falun mentem keresztül, ahol igazából nem álltam meg, de hogyha volt vízvételi lehetőség, mit tudom én, vannak ilyen kutak, tudod, folyik belőle a víz. Persze ilyen helyen megálltam, ittam, pihentem. Hát a pihenés az nálam annyit jelent, hogy iszom egyet, azt meg leveszem a hátizsákot, hogy mit tudom én, 5 percre, hogy kicsit átmozgassam a hátamat, aztán megyek tovább. Tehát nálam mondjuk ez, igen, én nem vagyok az a nézelődős fajta, hanem én szeretem, akkor érjünk el a célba, és akkor... Igen, ebben hasonlítunk egymásra, de azért utólag az embernek mindig van egy olyan, hogy sokkal többet lehetett volna látni. Ne? És akkor, igen. Vissza kéne menni, és akkor többet látni. Igen. Vagy egyrészt látni, másrészt meg úgy, hát nem tudom más szóval mondani, úgy ott lenni a jelenben, vagy megélni vagy feloldódni ott abban a hangulatban. Igen, ezt lehetne. Egyébként csináltam én is ilyet már, mikor már nagyon-nagyon fáradt voltam, voltak ilyen részek. Na mindegy, és akkor ezeken a falvakon átmentem, ott azért egy kicsit olyan ember közelibb volt a dolog, az ember kicsit úgy otthonosabban mozog. Civilizáltabb közeg volt. Igen. Aztán bár gondolom, azért mondtad, nagyon sokan járják az ösvényt, tehát ezért gondolom találkoztál túrázókkal is. Persze, találkoztam. Jó, de attól nem kell tartani, hogy elvadul az ember a túra alatt. Tehát mindig lesz. Persze. Mindig lesz ember a közelében előbb-utóbb. Ja, aztán lesz Contamines-be érkeztem, ez egy nagyobb helység, és hát ott megebédeltem egy patakparton,
leültem egy Gondolom sajtot. sziklára, igen, akkor volt sajt, egy kis bagett, meg egy műzliszelet. Valószínűleg ez holnap is, csak úgy mondom. igen, másnap is. Ja, és hát eszegettem a sajtot, hát rettentő kellemetlen szaga volt, úgyhogy... Jó, hogy nem büdöset vettél le. Ja, igen, és jöttek a legyek. Innen, először azt hittem, hogy talán, ja igen, mert itt is levetettem a cipőt, zoknit, kiteregettem minden, jöttek a legyek, de hát a sajt... Ez is egy ilyen tanács, hogy hogy amikor megpihensz, érdemes lábat így szellőztetni? Egyértelműen, szellőztetni, kirakni a napra a lábodat is, meg a cipődet is, minden, egyrészt száradjon, meg a lábnak is jó, hogyha egy kis napfényt kap, meg az is meg tud száradni. Ja, ezek a kis apró praktikák fontosak a hallgatóknak, azért bocs, hogy itt belekérdezek, tehát evédeltél a legyekkel egy jót. Igen, ott esegettem a legyeket. Tényleg először azt hittem, hogy a bakancsra jönnek, de aztán nem láttam, hogy a sajt érdekli őket. De mindegy, hát szóval tényleg éhes voltam, ilyenkor az ember azért mindent megeszik. Hát fogy a kalória nyilván. Így van, tehát most nem úgy élvezettel eszik az ember, hanem amikor muszájból. Egyébként ilyen energiazselékbe, izotóniás porokban nem gondolkodtál? Én nem. Hát persze lehet ezeket, csak ezek mind súly. Mert a sajt az nem. Ja, a sajt az egy ilyen túlélő valami. Ez tényleg olyanokra tartogattam, amikor tényleg szükség volt rá. Egyébként elég jól bírom, tehát hogyha egész nap nem eszem. De ez megint egy érdekes dolog, aki így ilyen magas hegyekben van, az biztos észrevette már, hogy valahogy nem éhezik meg. Ez lehet, hogy talán nem tudom, a levegő minősége, vagy jól laksz azzal. Kevesebben is. A levegővel, vagy... Hát igen, rendben van, de viszont az energiádat viszont égedett, tehát azt így lenne visszapótolni. Hát nyilván lehet, hogy mit tudom, kevésbé fájna a lábad lefele, hogyha nekem mindig lefele fáj legalábbis, kevésbé fájna lefele, hogyha föl lennél töltve megfelelő szinten. Lehetséges. Igen. Ez persze egyéni dolog, tehát én most ugye csak saját magamról tudok beszélni, ezért mondtam, hogy igénytelen vagyok. Igen. Én azért elég szélsőséges dolgokat is kibírok, úgymond. Jó, és akkor ott megkajáltam, aztán már tényleg pár kilométer múlva jött a Camping Le Pontet nevezetű kemping, és akkor ott becsekkoltam. Milyen magasan voltunk ekkor? Körülbelül csak hogy de az nem volt. Az kb. Így lesz Contamines, az talán ilyen 1100 méter. Igen, annál lejjebb nem nagyon mentél, gondolom, a túra során. Ja, igen. Egyébként azt hiszem, hogy talán Lözus, ami tehát ahol kezdtem a túrát, az 980 méter, ott az a legalacsonyabb pontja az egésznek, ha jól tudom. Ez a legkisebb mondat, hát az már elég lent volt, azért mondod, elég lent a kékesztetők. Távoloznánk, ezt körülbelül úgy kell képzelni. Igen. És ugye aznap akkor egy 19 kilométer. Igen, ez kérdés lett volna. Viszont azt gondolom, hogy ebben a magasságban gyönyörűek lehetnek a kempingek. Tehát, nagyon. Ja, és szerintem olyan 2 óra felé érkeztem oda, és sehol senki, tényleg szinte üres volt a kemping, 1-2 lézengtek. És becsekkoltam, ott kérdezte a hölgy, hogy szeretnék-e vacsorát és reggelit másnapra, és ez így megdöbbentem, hogy hát ez így nálunk nem szokás, vagy hát nem tudom, aki csinálja a kék túrát, hogy vannak-e ilyen kempingek itt Magyarországon, de ez így gyorsan rászoktam, mert aztán rájöttem, hogy ez Franciaországban standard, hogy... És mennyire kényelmes, akkor tényleg nem kell sok kaját vinni magaddal. Így van, hát én mondtam, hogy oké, persze, hát azt hiszem 19 euróba került a vacsora,
előfizetés, a reggeli meg 7 vagy 8 euró, tehát tényleg nem nagy összegekről beszélünk, nem mondom, persze, hogy kell, hát akkor legalább megmarad a kajám, tehát nem kell elmenni boltba, újat venni, meg stb. De a túlélőkészlet az megmarad, és 7 órakor volt a vacsora, rettentő finom. 7 órára már tele volt a kemping, tehát addigra megjött igen, az összes... ezt mondtad az elején, hogy érdemes korán érkezni. Ja, igen. Na, itt volt az, hogy tehát rengeteg időm volt, na mondom, akkor kimosom a cuccomat, mert most rendes leszek, tiszta leszek, kimosom, kiterigettem, nem száradt meg. De akkor még tehát volt nálam váltó cucc, úgyhogy tudtam, tehát meg tudtam oldani a dolgot. Na, 7 órakor volt a vacsora, tényleg jó kis francia kaja volt. Egyébként direkt azért is fizettem be, hogy hát akkor nézzük meg a francia konyhát, hogy milyen, és jó volt. Most én nem éreztem különlegesnek, de hát jó, persze. Nem egy Michelin-csillagos étteremben, egy kempingbe. Igen, de annak ellenére nagyon kultúrált volt ez a helység is, ahol felszolgálták a kaját. Rengeteg asztal volt bent, székkel. Ja, és egy érdekes dolog, hogy elkérte vagyis hát nem elkérte a nevemet, és ugye a becsekkolásnál úgyis lát mindent, és akkor amikor bementünk, akkor az asztalokra rá volt írva a keresztneve az embereknek. De ültetés volt, igen, esküvő. Igen, így van, egy ilyen ültetési rend, egy kicsike kis cédula, vagy van, ahol egy ilyen tábla, és akkor fel voltak sorolva azok a nevek, mondjuk egy 4 személyesnél, akkor, hogy akárhol nem ülhettél. Igen. És akkor hát ült velem szembe, csak azért, hogy mennyiféle ember jár ide. Például egy Fred nevű srác, fiatal srác, ő Amerikából, ő Floridából volt, mellettem ült egy lány, szintén fiatal, ő Indiából, ő persze Angliában élt, de indiai volt a lány, átellenben meg Markó, ő pedig Horvátországból. Aztán hát majd ő már drusszán volt. Ő azért szomszédország. Ja, de jót elbeszélgettünk, természetesen mindenki a túrával kapcsolatos, meddig mész, honnan jöttél, mit csináltál ma. Tudod, egy ilyen kis általános bemutatkozás, hogy melyik országból jöttél, honnan indultál ma, meddig csinálod, hány nap alatt. Tehát ezek a szokásos kérdések ott, ami ott aktuális. Hát, ja, tényleg, ja, és akkor barátságok szövődnek, és akkor tudod, elbeszélgetni, jó, akkor menjünk holnap együtt. Engem is hívtak másnap az indiai lány, meg a Fred, hogy akkor menjünk együtt. Mondtam, gyerekek, nem. Nekem van a saját tempóm. Igen, de ezt más túra beszámolókon is az ember olvas, akár egy Caminóról olvas, vagy más túrákról, hogy ez szinte lehetetlen, hisz mindenkinek más a tempója, és elindulnak együtt, de a vége úgyis az lesz, hogy majd valahol a következő célállomáson találkoznak, de menet közben előbb-utóbb egyedül mész. Így van. De egyébként ez a kajaktúrán is így van. Tehát nem kell, mert mindenkinek van egy magánszférája, amiben ő egy magánritmusa, a érdeklődési köre. Ő azt nézi, a másikat az nem érdekli. Szóval nem, ez a legtutibb. Majd ott úgy is találkozunk. Egyébként találkoztam is velük, tehát volt olyan ember, akivel, mit tudom én, 4 nap múlva találkoztam a kempingbe. Ja, és akkor eljött a másnap. Itt már gondolom nem voltak gonosz álmaid.
Ja, itt nem. Itt most már láttam, hogy mire számíthatok, tehát hogy milyen ez az egész, és úgy egyre kezdtem meg. Magabiztosabbá váltál a túrát érintve. Igen, meg hát így, hogy ilyen kempingek vannak, ahol van sör. Igaz, hogy 7 euró, de ez minden pénzt megér. Akkor egész jó kis biznisz épült rá erre a túrára, én azt gondolom. Nagyon. Tehát tényleg a vendéglátás fantasztikus, rengeteg menedékház, mindenütt megállhatsz, ehetsz, ihatsz. Tehát igen, azért ez egy külön szakma. Igen, és te lehet kérni nyilván sok pénzt, mert hát igen. máshol nem tudsz menni. 1000 méterről nem fogsz legyalogolni, gondolom, a völgybe, hogy aztán visszagyalogoljál. Csak azért, hogy 3 eurós sört így áll. Ja, igen. Persze, de itt egyébként nem is a pénz számít. Tényleg ilyenkor nem szabad erre gondolni, hogy most ez ennyibe kerül. Itt jó kell érezni magad, ez a lényeg. Hát úgy is pörögnek mindjárt most már az események, mert azért nyilván nagyon sok mindenről beszélgettünk, ami a túra előkészületével kapcsolatos, igen. És most meg az élményekről beszélgetünk. Milyen másnap, vagy mondhatod, hogy minden nap előre tervezel. Tehát gondolom azt is kitaláltad az előző este, hogy a második nap mikor fogsz indulni. Tehát vagy ebben volt egy ilyen következetesség, hogy minél korábban, minél marabb megérkezzél, vagy mi volt a terv? Igen, egyébként tényleg így volt, hogy minél korábban elindulni. Egyrészt azért, hogy a tömeget elkerüljem, mert reggelente általában mindenki korán indul, és akkor olyankor nagyon sokan vannak, tehát akkor egyszerre indul a tábor, és akkor úgy a nap folyamán úgy azért rendesen szétszakadozik a mezőny, és akkor van már, hogy egyedül mész, tehát nem látsz sehova senkit. Mondjuk én ezeket nagyon szerettem, de persze az se baj, hogyha látok 1 kilométerre valakit, tehát nem gond ez. Hát igen, pont ebből a kempingből másnap reggel szinte mindenki egyszerre indult, és hát láttam én embereket, hogy sietgetnek, tudod. Mondjuk én egy kicsit azért korábban indultam, de engem úgy fokozatosan... Mi az a mert ugye reggét is kértél, mi az a legkorábbi időpontokra el lehet indulni? Hát mondjuk ugye az első éjszakán még ott Lözúsban, amikor fölkeltem 6 órakor, mellettem lévő srác már eltűnt. Tehát vannak ilyen magányos farkasok, akik akár tök sötétbe elindulnak, és akkor úgy fokozatosan hajnalodik. Hát biztos gyönyörű napfelkelte fönn valahol a Hát igen, a napfelkelte is körülbelül olyan 9 óra felé érkezik meg, igen. Tehát hiába ugye látod, hogy már világos van, tényleg látod a napsugarait ott a Mont Blanc fölött, például hát Lözusból gyönyörűen látszik, vagy az Aiguille de Midi fölött jön föl a nap, hát, de mondom olyan 9 óra fele, vagy 8:30, most pontosan nem emlékszem, tehát akkor bukkan elő a hegy mögül, mert hát ugye ezek egész ilyen 3800 méter, például az Aiguille de Midi. Na, szóval elindultam, akkor jött egy nagyon szép kanyon, az ott érdemes megállni, legalább ilyen 50 méter mély, nagyon keskeny. Aztán vannak menedékházak, ez a Refuge de la Balme, az 1700 méter, utána jön a Col du Bonhomme, a Col az egy hágót jelent, az 2300. Na most itt a menedékház és a Col du Bonhomme között ez nagyon durva volt, tehát ez egy 600 méteres, megint csak egy iszonyat meredek emelkedő,
azért ott az emberek dőltek ki rendesen. Mondtad, hogy a botról akarsz mesélni majd, tehát gondolom itt jön a botnak fölértékelődik a szerepe. Ja, hogyne. A bot az rettentő fontos. Rengeteg súlyt le tud venni a lábodról. Tehát ugye itt a lábat nagyon kell kímélni, úgymond. És tényleg tehát a bot nélkül én azt mondom, hogy szinte lehetetlen ezt megcsinálni. Persze útközben találkoztam olyan sráccal, akinél nem volt bot, és akkor egy iszonyat hátizsákja volt, és mondom, te mit csinálsz itt? Azt mondja, hogy neki ez a kihívás, hogy ő ezt bot nélkül szeretné megcsinálni. Tehát vannak ilyen emberek. Hát mentünk egy darabig, de aztán tehát ő annyira lassú volt, hogy mondom, jó, oké, akkor itt. Akkor te tovább mentél, tovább botoztad magad. Persze, hát tényleg ezt a Nordic walking technikát lehet alkalmazni, vagy hát másképp nem is nagyon lehet menni, de tényleg rengeteget levesz az embernek a válláról. És akkor felértünk itt a Col du Bonhomme-ra, 2329, marha nagy szél, elkezdett esni az eső. Akkor itt az ember felveszi a ruhát, persze hátizsák lepakol, kivenni a esőkabátot, felvenni a zsákot. Már túl vagyunk az erdőhatáron, ugye? Tessék? Itt már túl vagyunk az erdőhatáron. Ja, persze. Itt jobban ki van téve, vagy minden. Itt már semmi, tehát itt csak sziklák vannak, eső, gyönyörű látvány, és ja igen, aztán 10 perc múlva eláll az eső. Na, akkor ugyanez vissza. De most egy ilyen 18 kilós hátizsákot levenni, fölvenni, ez nem jó, nem kényelmes. Aztán mentem tovább, megint elkezdett esni az eső. Mondom, most nem veszem föl újra. nem veszem föl, inkább ázzak meg, de nem fogok itt kínlódni. De aztán szerencsére nem is tartott soká. El is múlt. Akkor ott megálltunk a Croix du Bonhomme-nál, ez 2479 méter, ez egy kereszteződés, itt le lehet menni, tehát innentől kezdve le lehet menni egy menedékházhoz. Nagyon sokan egyébként, szerintem a túrázóknak a 80%-a az lement oda, és ott töltötte az éjszakát. Ez lement oda, az azt jelenti, gondolom, hogy akkor az a túravonaltól kívül esik. Igen, nem, egyébként nem, hanem ez a normál túra útvonal, ez a Refuge de la Croix du Bonhomme. Ez egy tök jó menedékház, és szerintem sokan ott töltötték az éjszakát, és egyébként az egy normális dolog is lett volna, tehát hogyha az ember lassabban akarja csinálni, akkor ott megszáll. De én láttam, volt egy alternatív út, ami levágja ezt. Egyébként ez pont a legdélebbi csücske ennek a körútnak, és volt egy ilyen alternatív út, ami ezt a V alakot így levágja, viszont hát eléggé meredek. Ott föl kell menni a Col des Fours hágóra, ami 2663 méter. Egyébként nekem ez volt a legmagasabb rész, ahol voltam, és onnan le kell menni a Les Motets nevű menedékházba, ami meg 1865, tehát 800 métert kellett. Szép szint, igen, szintet lemenni. Hát gondoltam, hogy kész, itt a térdeim meghalnak. Hát nagyon, nagyon kellett vigyázni. Tehát direkt figyeltem arra, hogy puhán lépjek, mekkorát lépjek, támasszak a bottal. Azért 800 méter az sok.
főleg úgy, hogy előtte följöttél megint 800-at, vagy még többet. Úgyhogy ez egy rettentő hosszú út volt, vagy 3 órán keresztül mentem lefelé, és akkor megláttam, na itt vagyunk, és akkor befutottam egy ilyen tanyára, és ott láttam, hogy közben esett az eső, és ott ült egy srác ott az eresz alatt, mondom, hol a recepció? És néz rám, hogy milyen recepcióra gondolok én. Hát mondom, ez nem az a Les Mottets menedék, hát nem. Azt mondja, ez nem, az még 40 perc arra úgyhogy hát az esőbe ott kellett mennem. Na, ott láttam először, hogy bivakolnak. Hát ott bivaknak hívják így franciául a vadkempingezést, hogy tehát többen ilyen, mit tudom én, szikla mögé elbújva ott állítják föl a sátrakat, és hát siettem, mert láttam, hogy jönnek még mögöttem mások is, és azt tudom, hogy azért egy ilyen menedékházhoz be kell jelentkezni, és hát mi van, hogyha ők hamarabb beérnek, és pont nem lesz hely, akkor én is bivakolhatok ebbe a szaridőbe. Aztán meg is előztek két csaj, de úgy mentek, én azt nem értem, hogy... Lehet, hogy nem 18 kilós volt a zsákjuk. Igen, meg én aznap, én is akkor 19 kilométert mentem egyébként, de tényleg nem... Igen, ez kevésnek tűnik itt, amikor az ember itt a mi középhegységben túrázik, ez semmi, ez a 19 kilométer, de nyilván egy ilyen körülmények között, amikor föl 800, le 800, az már is más, itt nem tud az ember ilyen 5 km per óra környékén menni, gondolom, nem? Ez sokkal lassabb. És hány órában telt, mire odaértél végül a menedékházhoz összesen? Nem tudom, szerintem ilyen délután 4 óra lehetett talán. Tehát mondhatjuk még emberi időben. Igen, emberi időben, és akkor hát hát azon szurkoltam, hogy csak legyen hely, és akkor bementem az épületbe, ahol fogadták, ott több épület. Egyébként ez a menedékház egy családnak a tulajdona, egy tényleg Isten háta mögötti helyen. És hát ugye volt az étterem rész, hát az volt a recepció, hát de kerestem, hogy hol van itt valaki, aztán láttam a konyhába dolgoznak, mondom, hogy ez a recepció, kérdezték, hogy akkor szeretnék maradni, mondom, igen, van egy hely, egy éjszakára, egy ember, szóval van, meg hogy akarok-e kajálni, és akkor mondtam, hogy persze, igen, az egy vacsorára befizetek, de reggeli az nem kell. Nem tudom, hogy miért nem akartam ott reggelizni. Talán korábban akartam indulni, mert már néztem, hogy a következő napi etap azért az sűrűbb lesz, vagy hosszabb lesz, úgyhogy korábban el akartam indulni azért, mert általában a reggeli az 7 óra fele van, és már korán el akartam indulni, úgyhogy ezért nem kértem reggelit. De persze rögtön az ember ugye megiszik egy sört, ez az első, Franciaországban azért jó sörök vannak, mindig a Kronenburgot kerestem. Ez a jutalom, nem? A napi jutalom az egykorsós sör. Persze, hát az ember olyankor már el van fáradva, tényleg le kell ülni, aztán egy kicsit az agyat is el kell nyomasztani. De ezek szerint akkor megnyugodtál, és volt helyed ebbe a menedékházba? Ja, előfoglalás nélkül is. Igen, szerencsére. Hát ez, gondolom, főidényben azért ez necces lett volna, de így azért ilyenkor már volt, és mondta a Csajci, hogy várjak 10 percet, mert még dolga van, ott a konyhában tényleg akkor már csinálták a vacsorát. És akkor 10 perc múlva bementünk egy ilyen hosszú házba, szerintem ilyen birka akol lehetett ez régen. Ott meg voltak csinálva mind a két oldalon így sorba a pricsek, és akkor hozott nekem egy párnát, meg egy takarót gyakorlatilag, és akkor mondta, hogy na, itt feküdjél le.
Tehát nem úgy van, hogy te választod ki, hogy hol, hanem ő megmondja. De általában úgy teszik, hogy nem egymás mellé, hanem legalábbis itt az volt a szokás, hanem egy kicsit nagyobb távolsággal. Aztán, hogyha jönnek, Persze, akkor majd töltik fel a helyeket, és akkor kicsit ugye az ember megpihen, meg berendezkedik, ismerkedik a helyjel. Meg hát persze beültem én is sörözni, ott akkor találkoztam. Hát nem volt elejű, gondolom, más is jutalmazta éppen magát. Igen. Ja, és akkor éppen egy spanyolhoz ültem le, mert az elég sokan voltak már ott, és hát mondom, leülhetek ide, persze, na onnan jöttél el, Spanyolországból. És akkor holnap meddig mentek? Azt mondja, ő azt nem tudja. Mondom, ez hogy lehet? Hogy lehet? Azt mondja, haverokkal jöttek ide, ő nekik megszervezik a túrát, majd hamarosan jön a túra szervező srác, aki egy francia, és majd megmondja, hogy holnap ők meddig menjenek. És cucc, azt mondja, hát azt ők viszik. Tehát ez, amiről először beszélünk. Igen. Ő csak egy pici hátizsákkal van benne egy kis kaja, egy kis víz, mit tudom én, egy esőkabát, ez kész. Gyakorlatilag ennyivel mennek ők. Aztán elérkezett a vacsorának az ideje. Igen, akkor is egy név szerint ki volt rakva, itt mellettem egy francia. Az úgy látszik, francia szokás, nem? Igen. Ja, mellettem egy francia lány ült, velem szembe egy angol, és azon az oldalon pedig egy olasz srác jött, és akkor beszélgetünk. Ja, ez hosszú asztal volt ott, meg amerikai lányok cselektek, tudod, hát egy amerikainak ez egy óriási élmény. Tehát, hogy Franciaország, először is Európa, Franciaország. Érted? És akkor egy ilyen túrán ő részt vehet, tehát ez valami óriási, ezek úgy olyan hanggal voltak. Aztán hozták a kaját, szerintem ilyen zöldségleves-szerű valami lehetett. Kérdezem a francia csajt, ezt hogy hívják? Azt mondja, ő azt nem tudja. Nem tudja, hogy hívják. Mondom, te se vagy egy nagy gurmé, aztán ilyen húsos kaja, tényleg finom volt a kaja. Nem itthoni ízek, de attól független persze ez ki mennyire toleráns, érted ezekkel. Tehát én gyakorlatilag mindent megeszek. Ha az ember meg tudja enni, akkor én is. Tehát nem lesz tőle most az, hogy más ízvilág, ez nem. De egyébként franciákban nem kell csalódni. Aztán még volt még crème brûlée is, tehát extra. nagyon jó kaják vannak. Aztán, amikor már mindenki úgy nagyjából befejezte, akkor betoltak egy ilyen verklit. Egy fiatal srác, ilyen verklivel, ahol tudod, tehát papírra van rögzítve a dallam, és hát így a papír ilyen harmonikaszerűen összehajtogatva, és akkor ugye az befűzte, és elkezdte tekerni, és akkor, ez az első dal, érted, Viva España, érted? Hát a spanyol srác, akivel délután beszélgettem, hát azok, ott akkor már együtt volt a társaság, hát azok úgy énekeltek, mint ez. Nagyon jó hangulat, aztán volt mindenféle ilyen slágereket, ilyen mai slágereket, vagy mondjuk 90-es évek slágereit játszottak le. Jó volt. Aztán utána lefeküdtünk.